1974 koratavaszán lázba hozta mind a magyarországi, mind a külföldi sajtót egy egészen különleges régészeti lelet. A budai várban meglehetősen véletlen körülmények között előkerült egy hatalmas szoboregyüttes, amelynek mind a mennyisége, mind a minősége kiugró volt mind magyarországi, mind nemzetközi összefüggésben. A budai várpalota épületein még folytak a II. Világháború utáni helyreállítások a 70-es évek elején, amikor az egyik palota tömb mellett közvetlenül egy gödörben elkezdtek előjönni szobor töredékek. Hatalmas mennyiségről van szó, több ezer töredékről, melyeknek egy része természetesen apró kis szilánk volt, de jó néhány nagyméretű torzó vagy fej is előkerült. Az ásatást Zolnai László régész vezette, aki régebb óta dolgozott már a budai vár feltárásán, és jó néhány újdonságot talált a föld alatt. Zolnai László viszonylag korán meghívta a feltárásra Marosi Ernő művészettörténészt is, mégpedig azzal a szándékkal, hogy a művészettörténeti értékelését a szoborleletnek Marosi Ernő végezze el. A feltárást követően hatalmas és meglehetősen különös feladatot jelentett a több ezer darabból összeállítani a figurákat. Ehhez Zolnai László Szakál Ernő kőrestaurátort és kőszobrászt hívta meg, aki több éven keresztül foglalkozott ezzel a feladattal. A szoborlelet mennyiségén és minőségén túl egészen különleges tényezőt jelent az, hogy mára biztossá vált, ez az együttes gyakorlatilag abból a szobrászműhelyből került elő, ahol készítették magukat a figurákat is.